Eddig nézd ide. Most benne van. Emellé melyikeket raknád? Azt bizony. Ügyes. Illeszd oda. És még? Azt is bizony. Azaz. És csak, ők mit csinálnak? Labdáznak, ügyes vagy. Ezt félre rakjuk, ez készen van. Ő mellé mit kéne rakni? Olyat bizony. Ügyes vagy, Eli. Azaz, és még? Az bizony. Ügyesen. Úgy. Ő mit csinál? Mit csinál ő? Jó, ide rakjuk mellé. Ő mit csinál? Mit csinál ő? Nem tudom. Mit csinál? Elég kicsinc. Ő mit csinál? Mit csinál? Fest, ügyes vagy. És nézd csak, neki mi hiányzik? Igen. Azaz. Hát ráment, de jobb lenne, ez lehet a másik oldalra. Azaz ügyesen. Ügyes, és a másik oldalra. A sampon, ügyes vagy. Óvatosan. Azaz, jó! És ő mit csinál? Mit csinál ő? Hajad most, ügyes vagy.